De az baj, hogy ezzel pedig két lapot kell dobni, ezzel pedig 20 év van. Nem tudom megduplázni a mérik erejét, ha esetleg nincs nálam. Időjárásokban, hát ez az. Na jó, ugye itt pedig van itt minden, tiszta idő, meg az, meg amaz. Jó. És ugye itt akkor pedig van egy csomó kémem. Elvileg. Mondjuk katapultokra játszunk, csak itt a sok kém miatt itt azért könnyebben előfordul, hogy kijön az alap, ami kell. Ez nincs is berakva. Hát úgyhogy nem tudom. Mind a kettő jó, csak jó lapoknak kellene jönnie. Hát megpróbáljuk ezzel, aztán nem tudom, majd lesz vele valami. Beszéljünk. Yes. Egészség. Heard you play for high stakes here. Firstly, we must have the proper effects. Let's have a look at our cards, shall we? Cards are in order, but can we afford the buy-in? We can. Well, let's have a name then, and we shall issue an entry ticket. Geralt of Rivia. Gerard of Rivia. The match will start soon, but the hoi polloi must first be driven out. We will please wait. Chew! Itt meg van fázva. Most fogunk kikapni rögtön. Tournament participants only. Everyone else out. Chew! We are cordially invited to come back tomorrow. Ez mintha minket küldtek volna ki, esküszöm. Well, well. Geralt of Rivia. And I was beginning to think this tournament would be a dreadful bore. I'm afraid winning coin from peasants, thugs, and faux aristocrats is no great source of satisfaction for me. We know each other? Let's say we've some mutual acquaintances. I've heard many good things about you. In vivid detail. Place like this, that's more a warning than a recommendation. What's your name? Sasha. Sasha what? Or maybe just skip right to telling me your real name. Place like this, Sasha will need to suffice. Come to the Passiflora often? Seem to know everyone. I'm here from time to time. I cannot say all the faces are familiar, but that is Patrick Hazelnut. Never goes anywhere without those three. Met a man once who traveled with 2 Zeracanian warrior women as bodyguards, but those three... Have other talents, clearly. The halfling's Bernard Tully, a farmer, claims to play for pleasure. But everyone wants to win, don't they? Best beware of that one. He's not particularly fond of others, outcasts, types like you. Ironic, since Phineas himself is a half-elf. And I'm certain you've heard of Count Tybalt. After all, he is the one who organized this tournament. Actually, I haven't heard of him. He's reputed to be fabulously wealthy. I can't say how true it is, but he was able to afford his title and the county that came with it. Na jól van. All right. See you later, Sasha. Kikapok az egyiktől, már nem játszottak vajon újra? Másikkal? We must all wait for Count Tybalt anyway. Nem baj. Ismerkedjünk meg. Apologies, but I must focus my thoughts before the match. Akkor kap be. Nem, mit kell ez össze, úgyis én fogok nyerni.
can see that. This will certainly serve me better than your conversation with Sasha has served you. I'd be wary of her. Jó, ezzel megismerkedtünk, fantasztikus. Majdnem rossz. I'm new to this too. Took me ages to squirrel away the coin for the buy-in. Mushrooms are no quick route to riches. You really a farmer? Why not look it? Got a little farmstead just Nem outside baj, the elveszítem city. az összes pénzemet, Sit there for akkor days, eladom az just összes watching rúnát, things amit grow. úgyse használok, és rögtön What's with visszajön a the fára. smell? The smell? Anywho, mushrooms are all well and good, but one's got to get away at times. My lady, she was in tears, said I'd get my throat slit in Novigrad. But I says to her, I says, Hortensia, what a chance. The best players, the rarest cards. She had to let me go. Good luck to you. Likewise. Now, that's the sporting spirit. Not like that half-elf over there who's been shooting me murderous glares this whole time. Ez volt eddig a legnormálisabb. You got blood on your thighs, stranger. What? Playing tournaments often? What to you? Perhaps you'd wish to see my cards as well. Am I a hee-haw for you to fondle before you choose? Shall I wag my prick for you? See your cards when we play. You were likely to advance that far, mutant. Ennyi. Welcome, Nagyon kedves ladies volt. and gentlemen, to our closed Gwent tournament. By closed, I mean more than the mere elite nature of the event. Anyone leaving the Passiflora before the end of play will be disqualified. That's rule number 1. Rules number 2, 3, and 4 are no fighting, dirty play, or magic tricks. We play for golden figurines. The winner will take them all, along with a monetary prize equal to 9 times the buy-in. Easy enough to calculate that 9 have entered. The tournament will consist of 3 rounds. The finalist emerging from said shall play me. Players will be paired by random draw. The groupings for the first round shall be read now. Achoo! Phineas and Tim Knott. Patrick Hazelnut and Harold Featherbuns. Gervalt of Rivia and Bernard Tull. Hát még ez volt legnormálisabb. How about that? Mit kell ejtenem legelőször? Brunton Stock and Madam Sasha. Excellent. A pleasant match to you all. Hát, ha nézzük. Starting at last. A year down the road, I'll be plying Hortensia and my lads with tales of this night. Let's play! As long as they pay and don't hit. Jó, próbáljuk meg akkor ezt. Hát egész jó lapok, meglátjuk. Nem tudom, dandelion van nekem itt nincs dandelion. Nincs berakva. Nem tudom, be kell, bár igazából azért nem raktam be, ugyebár, mert nem is nagyon van mélim, ez egy van. Igen, itt is ugye erre hajtunk, hogy ezeket megnöveljem. Nem tudom, szörnylapot kellene játszanom. Itt is mondjuk, ha nem lesz tiszta időlapom, itt is megszívom, ha rögtön lerak egy ilyen izét, mocsár, akármit. Viszont van egy csomó kémem. Na jó, nézzük meg, nem tudom. Mi ez? Ő is északi van, meg én is remek. Hát itt ez jól jöhet, ez mondjuk nem rossz. Az sem rossz. Kém egy darab sem. Van 5 darab kém, egy sem. Elképesztő. Komolyan mondom, csak ez mondjuk jó ellene, esetleg jó lehet. De egy darab kémet nem ad, az van egy csomó, hát ez a... Hát nem a legjobb lapok, ez van, kiesünk rögtön. Hát csak 2 darab... Hát a szörnyet kellett volna választanom. Most ezeken mit duplázzak meg egyébként? Meg most mit rakjak le?
Tessék. Na, ennek ott van rögtön a kémlap, nézzétek meg, de ez akkora csalás, hogy ez nem hiszem el. Nekem van 5 darab, egy sem. Tehát... Hát, bazd meg. De komolyan... Ez hihetetlen. Hihetetlen. Nem tudom, hogy ez jó, ezt fel tudok majd egy kicsit fel tudom szedni, ezt majd csak később kellene rakni. Ez így majd 16-ot dob. Jó, nem tudom, mit rakjak le. Ez szarlapjaim vannak, tehát hát elképesztő, nem tudom, mindegy. Dobálja a kémeket. Jó van, dobáljad a kémlapjaidat, hát komolyan mondom, világon nincs ilyen, hogy neki van 2. Rögtön 6 lappal több van neki, mint nekem. És ennyi, és rajta van élet, azt a mindenit neki, jó van. Az komoly. Legalább nekem is ideadtad volna ezt a izét. Ezt a fostündét. De nem! Még véletlenül sem. Na mindegy. Jó, ezt majd később, ezt nem tudom. Ezt majd mindjárt lerakjuk. Hát ha elpusztítja az akármit a... Na bazd meg. Geci, mi ez? Elpusztítja a legerős... Azt bazd meg. Jó van. Ja, nem működik. Hát hol működne? Én, de jó. Mi ez? Istenem. Kibaszott szarlap. Jó, mondjuk most már tettek, megszívtam volna. Most megszívtam volna a izével. Mi a fenével. Szörnyel, ha nem lett volna, ugyebár. Jó. Hát teljesen mindegy. Ezzel tudok, ugyebár, ugye? Meg tudom növelni. Remélem, ha jól emlékszem. És neki ott van. Hát ez az, ez az. Ez meg egy fos. Én ezt nem tudom, hogy... Ja, mondjuk már nem volt lerakva közelharci egysége. Azt hittem, azokat is elpusztítja. Ja, jó, bocsánat, akkor most eltévesztettem. Én voltam a bűnös. Hát viszont... Ennyi. Ennyi, és buktuk. Ennyi, bazd meg. Ennyi, ezzel a fossal. Kész, ki is kaptam. Hello, szia. Who would have thought? Remek. Hát igen, ilyen az én szerencsém. Köszönöm szépen. So, how do
did you fare in the first round? Kikaptam. Tournament's over for me, I'm afraid. Not necessarily. I have a proposition for you. Shall we discuss it upstairs? Na mit szeretne? Lovely view from the terrace. Ja. Nem nézzük. All right. Nem, de a fasság. Olyan lapok közül ilyen szarokat ad nekem folyamatosan. Tehát inkább nem is kellett volna ide feljönnöm. De amúgy most kiestem, tehát nem tudom mit szeretne. Alone at last. What did you want to talk about? A cartload of coin. That's the grand prize, you know. I can't speak for you, but I'd prefer it didn't land in the wrong hands. And luck can be so undependable. Frankly, one should simply take the coin, subtly, you know, without bothering the others. Nem veszük el a pénzt. Tell me. I'm a woman. I'm in need of that coin. And Geralt of Rivia would never abandon a woman in need, or so I heard. Who'd you hear it from? Fringilla Vigo. She told me of your adventures in Beauclair. Apparently you're dependable, so long as the cause is just. Doesn't seem like a just cause to me. What if I told you my life depended on it? Wouldn't believe you. Fringilla also mentioned I'm easy to manipulate. She said you could be trusted. Very well, I'll have to manage on my own. Old meg egyedül. Kész, végeztem. Komoly tétekkel, nem sikerült. Ilyen ez a kártyajáték. Egy fos. Jó, nem, hát ez van. Ilyen az én szerencsém. Mehetünk is tovább. Nem töltöm be a játékot, ez most ez van. Lehetne vele egyébként, de... Most akkor... Így jártam. Szóval, akkor igazából ez is megvan. Kell nekünk akkor egy... Szóval gyűjtsd össze mindet. Mindegy gyűjtsem össze mindet, mikor úgyis a szarokat ad folyamatosan. Úgyhogy nem is érdekel tovább. Szóval van itt nekünk még Witcher megbízás. 2 is. Novigrádban, ami még úgy a szintünk közelébe van. Bár ez most pont ugyanannyi. Szóval, ide megyünk, itt van egy útjelző. Ide tudunk menni. Jó helyes. Nem is kell mind. És tök fölösleges. Nézzük a Witcher megbízást. Hol van? Ah, itt van. Welcome, Master Witcher. Hello. Saw the notice. Let's say I'm interested. That's good. Grand even. Name's Breen Hotch. I posted that slip. Gonna need details. Course. Well, through a series of regrettable events, I came to own a spread of forest ripe for logging, near Novigrad. At a distance from any roads, but quite near the port. Easy gold, right? Just hire some lumberjacks and count the coin. Meant details about the monster, not your business. Oh, it's all linked, see? I took on some dwarven loggers, but they came to me, claiming the forest haunted. Thought them lazy, nothing more. Then one day, they went in the wood, and only one returned. Said some forest devil had attacked him. Okay, mehetünk. I'll take this logger. Where'll I find him? Around. Last I saw him, he was drinking away his pay. Said he had to honor his dead comrades. Being a priest, now that's a sort of gig. You'll frighten me, kiddies. Várj, csak az itt van.
Don't touch me. Welcome, traveller. Drink with me, you cocksucker. Fucking knock back a few so's my mates will race peaceful. Something ploughed them up good, but I don't know what it was. Don't know who or what to curse. Talked to one Breen Hotch. Told me all about your comrade's death. Noble liquor. We tried to explain some horror was prowling the forest. He refused to believe it. He's hired me. Wants me to find the beast that attacked you and your friends. Is that so? Well, I take back what I said. Good man, Breen, though a halfling. Tell me about the attack. What do you remember? We were making our way out of the forest, loaded with wood like pack horses. All of a sudden we heard a bloody howl, like a wolf's. Pack leaders. We legged it, but then the cartwheel was stuck. Magnus Rector hollered I should run to the hut for the crossbows, so I ran. Come back to the woods. Bloody ploughing massacre. Couldn't tell me mates apart. Thanks. Really helpful, that. Kill the bugger, will you? I must resolve matters quickly and leave. Meg fogjuk ölni. Csak hol van? Jó messze van. Akkor viszont nem a tenyér kell nekem, de hát ha így ideadod, akkor oké. Ott le van zárva, jó, innen fogunk akkor oda menni. Kell, nem is akartam. Így. Hol van közeg? Mármint keszeg. Mehetünk, nem tudok, miért nem tudok split? Come on now. Miért nem tudok? Aj, bazd meg! Miért nem tudok szaladni vele? Komoly tétek nem érdekelnek innentől kezdve. Be kéne töltem a játékot, hát az segít. Nem tudok sprintelni a lóval. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. Nagyon jó. Logger's hut. Need to find the spot where they died. Okay. Van valami. Deep ruts. Logger's wagon must have stopped here. Then they went down this road, probably towards their clearing. De jó, most már itt is van útjelző. Valamit hallottam, bár sok minden van. Lehet, közszeggel kellene jönni? De... Vissza kell szaladnom hozzá. Nem érdekelnek a nekker harcosok. Sorry. Követjük a nyomort. Megvan a szakér. Itt 8-as szintűek. De 26-osra küldi. Most azt hittem, hogy már miatt nem tudom eltenni a kardot. There was a fight here. 2 dwarves and something big. Igen, itt láttam a lábnyomát, ez komoly. There was a fight here.
2 dwarves and something big. Igen. A dwarf went this way. Wounded dwarf tried to flee, bleeding heavily. Clawed the rock. Must have been angry and strong. Roots pinned this one to the ground, so hard he suffocated. Jó. És mit nem vettem még észre? Ez meg... Aha, itt a másik. Pont majd akartam, most azt találom meg, hogy hol voltál. Bled to death. Everything says Leshen, a young one. Must have arrived here recently. Need to find its totem. Crows serve Leshens. Should find some near the totem. Itt van, nem messze. Not a Leshen's birds. False trail. Biztos, hogy a legmesszebb lesz. Ordinary ravens looks like. No sign of a totem. Lo and behold, a Leshen's totem. Now, to destroy it, ought to piss it off, make it leave its lair. Ott van. Bakker, hogy ez állandóan eltűnik. Jó lett volna, meg tudom gyújtani. Megvan. Megvan. A lesi. Is. Jó, következő megbízást azt majd legközelebbre hagyjuk. Elmegyünk, akkor megnézzük. Majd a toborzásos részét, elmegyünk beszélgetni a többiekkel, hogy ki tud jönni és ki nem. És meglátjuk, hogy alakul a dolog. És utána, ha még marad idő, akkor megcsináljuk még ezt a másik utolsó Witcher megbízást, amit egyelőre eddig találtam. Direkt... Olyan van, de mindegy. Itt azt hittem, hogy pont az fog útba esni, az a hely, hol volt. Itt is van egy. De jó. Szerintem fel se fedeztem eddig. Kikötői kapu. Jó.
Ide megyünk. De nem, eljöttem szépen egyébként a mellett, ahol vissza akartam menni. Welcome. Well. So buckwheat millet. Welcome, Master Witcher. I killed the Leshen and attacked the lumberjacks. Oh, that's wonderful. Grand even. I'll have to find some new loggers, but there's no shortage of folk looking for work. But can I be certain no other Leshen will show? It's possible, I suppose. I have to find a witcher if it happens. Aye, yes. Well, your due reward. I'm not the kind not to pay for a job well done. Farewell. Szuper! 26. Azt se tudom egyébként, hogy vagyunk itt a karakterfejlesztés. Van 9 pontom, te jó szeba, jó. Horgó támadás. Ezt is benyomjuk oda. Utána pedig len... melyiket kellene még? Tudom, lehet, hogy itt is kellene valamiket. Tehát ide még 9 kell. Mondjuk a tüzet. Mondjuk a támadásra. Különleges támadások. Jó, hát majd, hogyha ez megnyílik 28-ason, majd akkor megint rakunk itt ide ilyen vörös mutagénes valamit. Addig meg mindegy. Az életerő ez maradhat. Jó. Hol akartam menni? Na nézzük akkor Skellige. Igen, menjünk Skelligébe. Beszélgessünk a többiekkel. Világtérkép kell nekem, Skellige kell nekem, és itt... Hol vannak? Nincs látok semmit. Jó, hát Celis az valahol remélem itt lesz. Biztos fog segíteni. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. Bazaj. Most már mutatja, szuper.
Hol lent van? És most hogy mi? De hol lent, bakker? Vagy hol fent? Hogy oda felmenni? Hol kell felmenni? Hol itt lépcső? Ja, itt van. Mutathatná egyébként nyugodtan, és még vissza akarna fordítani. Na, hello. Your Royal Majesty. Would you spare a moment? Come home, Geralt. I'm the same lass I was, save for the title. A lot of things changed. Beszélgessünk vele egy kicsit. How's it feel to rule? Jarl's giving you any trouble? They're all very understanding. They seem to believe in me. Besides Lugos, of course. Tried talking to him? Could still win him over. I don't know about that. He's more mule-headed than my father, but I'll try, of course. Got a delicate matter I wanted to bring up. Need your help. What is it? Crach's mentioned Ciri to you? He must have. Have you found her? Not yet, but I'm close. Problem is, as soon as I get to her, the Wild Hunt will probably be able to locate us, quickly. So I'll want to take her to Kaer Morhen, battle the hunt there. I'm looking for allies. I can't leave the Isles now. It's impossible. What I can do is give you my best warrior, Hjalmar. Think you'll be willing? I'm sure of it. In fact, I think he'll be overjoyed. Come on, you know him. Yeah, guess I do. Thanks. No doubt he'll be valiant. I hope he proves useful too. Good luck. Jó, beszéljünk akkor vele. Hát nem tudom, mondjuk nem, de vele is jóban vagyunk szerintem. Fog ő segíteni. You and Ciri, as I remember, you two grew up together, at least for a while. Aye, spent half her childhood in the Isles. Always at my heels she was, scrawny wee thing. But her leaps on ice skates, why none of us could rival them. Tried to outdo her once, smashed me mouth on a rock. And then you went to Crach and announced you'd agreed to wed. You hear of that? Aye, we had 12 winters on us, both. Any thought of continuing that romance? Me Dow whipped it out of me head. Wonder what it'd be like to see her now. The Wild Hunt's preparing to attack Kaer Morhen. Could use your help. Rates at the gate of your Witcher's stronghold. You're a friend of the clan. I cannot refuse you. What's more, no one Krait's ever stood in battle such a foe. I'll leave at once. Thanks. Won't forget this. Nagyszerű. Szuper. Akkor következő. Nézzük meg ez a krak, hogy ő mit mond. Hát erről nem tudom, mi fog el. Hogy a maszkot használtuk meg mit tudom én, ő nem igen fog, nem tudom, de majd meglátjuk. Hol tudok itt kimenni, bakker, mert ez a kis térkép, én nem tudom mit mutogat, de fogalmam sincsen. Isten áldja meg. Engedjetek ki! Azaz. Jó, itt elmegyünk erre. Nagyon jó. El kell adni nekünk valamit. Hol van a köszörükő, meg valami? Jó. Eladni igazából, hát el lehet ezt a kardot. So you're back. Was right, wasn't I? Miben volt igaza? Wouldn't mind. Jó, ez sem kell nekem. So long. Hello. Something I've always wondered. How did you
Következő. Az is itt van. Bakker. Akkor azért vezetett volna el mindenfelé. Már megint össze-vissza. Erre. Hát lehet itt többen nem fognak. Wanted to talk. De még ő is fog szerintem. Mert a druida már nem biztos. This isn't easy, but I need to ask you a favor. A big one. Tell me, friend. Ciri. I know where she is, but I also know that as soon as I reach her, the Wild Hunt will know I did. They'll come after us, attack, and we'll need to respond with strength. Can I count on you? The Black Ones first, now Wraiths. Such is life. Bring her here, and we'll face them in battle. Can't risk your men's lives. Kaer Morhen, we fight them there, nowhere else. Kaer Morhen is hundreds of miles away. To move an army there would take weeks, not to mention I'd expose the Isles to Nilfgaard's blows. Geralt, forgive me, but I cannot do it. I understand. Won't take up any more of your time. Farewell. Hát szóltott egy pár katonát. Won't let you leave empty-handed. I'll help as I can. Come with me. Nézzünk. Ó, ad nekünk beautiful craftsmanship. Got a talented smith. Not I. King Erland Uncrate did. Erland Stonefist? So this is Winter's blade. Thought it was a legend. Forged in Mahakam, tempered in dragon fire. Been in the Uncrate family for centuries. And now, it's yours. Köszönöm szépen. Thank you. This can't be easy for you. I appreciate it all the more. May it serve you well. Send those specters back where they came from. De ezzel a karddal szétszedjük őket, bár most csináltam meg a macskát. Jó lett volna tudni, hogy milyen egyébként az értékei, meg Teee-I az mennyire jó, de valami páncéltörő, kitűs sebzés, bónusz a fagyás okozásának. Hát... Pont ugyanakkora. Jó, oda rakhatjuk egyébként, a bónuszban jobbat ad. Berakunk még neki valamit itt a 30-as. Meg a mérgezést, ha van, ha nincs, akkor majdunk bele semmit. Hát a vérzés is jó. Támadás ereje sem rossz. Mérgezésből is 2 van. Nem baj, mérgezzük meg. Akárból lehetne már venni, vagy csinálni, vagy már valamiket pedig vettem. Jó. Teee-I fogjuk szétszedni őket darabokra. Király, most már hát szerintem ő nem fog nekünk segíteni, de megkérdezzük. Kellene kimenni már megint. Küldhetett volna egy pár katonát. Hopp, szegény kutyára. Raugrottam. No, szuper. A druida, vagy nem, vagy rosszra gondolom, nem hiszem, itt van, igen. Hát ő... Meglátjuk.
There are very few bees. Fierce frosts we have this winter. Grant me the strength of wisdom and the gods. Nomadic slayer of beasts and monsters. Can we talk? Jan and I went to Hindersfjall. Oh, did you learn anything? Ciri came through Lofoten. She was wounded when she arrived. Villagers nursed her back to health. Sadly, the Wild Hunt was on her trail. Followed her there. Ciri managed to escape, but the villagers... I know. You needn't finish. I later spoke to those who survived. Suffice to say, Ciri was fortunate to escape. I trust you'll find her soon. Nem olyan jönne segíteni. The Wild Hunt will attack Kaer Morhen soon. Gonna need your help. A wild hunt? Are you certain? So, you found Ciri? I know where she is. And the Wild Hunt will also learn that as soon as I find her. I see. I shall pack immediately. Leave tomorrow at the latest. Thank you. Hát, mondjuk ilyen Cirit kedveli. I raised the girl and I've still a duty to her. I shall see you at Kaer Morhen. Na, király, itt mindenki segített Skellig, én itt rendesek voltak, nem úgy, mint az a... Még az is jött volna, gondolom, hogyha nem tudom, megtalálom ott a pénzét. De tök jó, tök jó. Jó, hát Emirrel meg nem beszélek, én úgy döntöttem. Itt nem nagyon csipázom. Akár itt küldeni valakit, akár nem. A többit megoldjuk, ha nem, akkor így jártam. Vége lesz a játéknak hamarabb, mint kellett volna. Mert mind meghalunk. De ez van. Ez van. Na most az helyzet, lassan idő is van, úgyhogy nem akarok egy hosszabb dologba belemenni. És szerintem ez nem 5 perc lenne, ha most elmennénk ide a Kötszigetes Ciri után. Meg csatázgatni, meg gőzöm sincs, hogy mi lesz itt rögtön, hogyha megtaláljuk, úgyhogy igazából akkor csináljuk meg még itt ezt gyorsan, ezt úgy csak meg kell ölni valakit, és akkor azzal is legalább már, hát már kevesebb lesz. Kincsek lesznek, de igazából az már annyira nem fogom szerintem mindet összeszedni. Kártyát azt megoldottuk, úgyhogy azt nincs már igazából. Ja, csináljuk meg még itt ezeket. De majd mi vissza tudunk, hát itt csak a pénzt kell elvileg, igen. Már hogy ez se legyen itt. De is gyorsan el lehetne utazni. Ha van ott, van bizony. Van ott úgyis nekünk útjelző. Kivel kell beszélnem? Greetings. Business is booming for as I can see. Better believe it. Every man and his hound wants to fight in the cursed arena. My cut of the proceeds must have grown sizable. And how? Here. Always a pleasure doing business in Skellige. Come again, eh? Great things are bound to happen here. Mark my words. I hope they do. Good luck. Mennyit kaptunk? 20-at? Hagyjuk már. Ez volt a nagy pénz. 20-ből. Ennyi? Hát azt hittem kapunk, hogy 50 000-et. Jó, oké. Ez is megvan. Remélem még nem fog beszélni, ha nem, akkor még gyorsan, akkor ezt megcsináljuk, ezt megnézzük. Még itt. Csak a legközelebb. De majd megindul a nagy harc. Oda megyünk szépen, és akkor... Jó. The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it.
The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. Here to talk about the contract. Contract? Ah, yes. Put my mark to something of the sort. Seems a creature's attacking lonely passers-by, abandoning their corpses in gutters around Oxenfurt. Isn't that something you should look into? Perhaps, but we've a ploughing war to win. Haven't got the time to clean gutters. Let's talk about the reward. Acquit yourself well and you'll not be disappointed. Redanian army's no band of scruffs. We can afford to hire a witcher. Pedig amúgy nem kellene, de hát mondjuk legyen egy 400-as utca. I know guildsmen ought to be decently rewarded, but there you've gone too far. I don't have that coin. Azt hittem felmegy maxra. Very well. That I can pay with a clear conscience. I'll take the job. Need to hear some details. You'll learn everything I know. Like to examine the victims' bodies. A corpse is a corpse. I see the wounds. Might be able to tell what kind of monster killed them. Ask our Sawbones. He'll know if the corpses have been burned or not. You'll most likely find him in the hut on the riverbank. Our impromptu morgue. Any witnesses to these attacks? Anyone see the beast? Some woman survived an attack. They say she's not been sober since. I'd try the tavern in Oxenfurt if you're willing to try talking to her. Won't give me any trouble with the reward, will you? Nah, I want this out of my hair. És? Fuck. Fuck. Beszéljünk gyorsan a... Jó, már itt van, láttam. One drink all I had. Oh. Will you buy a round for a victim of the beast? Tell me about the monster. How you were attacked. I'd need another bottle to get through it. Nem varázsoljuk el. See, I'd rather you stayed sober while we talked. Bought yourself that bottle later. Have it your way. I was leaving the inn that night. Might have had a drink or 5. I'm sure I wasn't hallucinating. Something down an alley called my name. It was dark. Couldn't see what it was, but it wasn't no human. Of that I'm certain. What makes you so sure? I just know. This thing grabbed the hem of my skirt, but I broke free and ran. That it? You didn't see much. Don't believe me either, do you? Fuck you! Fuck you all! Ah! What's this? You'll choke to death on 3 pounds of steel. Mindig ez közelebb van, mint az orvos. Már én nem látok semmit. To the last drop, not an ounce of blood left. Skin and bones. Streets aren't safe. Van valami. A bracelet. Pretty worn. Silver under the gilding. Too big for a woman's wrist. Attacker lost it most likely. Since when's a monster care if a man's wealthy or poor? Maybe they taste different. You know, a fish lives in the box. Redania. Elégette vajon a hullalákat? You the medic? I'd like to see the monster's victims. Oh, yes.
I've not had them burned yet. Must get to that. You've done autopsies yet? Intend to? Why would I? Beggars and vagrants. Every last one stinking of cheap wine. Mind if I have a look? In point of fact, I'd prefer you didn't sniff around. Gonna make me come back with a written order? Good grief. Pushy, aren't we? Here, the key to the morgue. Look all you want. He was drunk. Someone dragged him over the cobblestones. Fang marks on his neck. Vampire sucked his blood. Vampire bites and the strong stench of alcohol, just like the other one. Fondness for jewelry, wounds on the victims' bodies. Everything suggests a catachan, except this vampire likes the blood of drunkards. That's the way to lure it out. If you were an order, God knows a meaning. But you... Hát akkor... részegedjünk le. Watch your step. Ez a feladat, nincs mit tenni, inni kell. Hogy tudok bemenni? Pedig be se vagyok rúgva, de már nem találom az ajtót. One drink all I had. Cause when you black and red, it goes. You gotta start when it's known. Oh, I remember you. What'll it be? Want to get drunk off my ass, and it's gotta be on cheap wine. Trouble with the lass? Or did your enterprise go under? Neither. Just part of the job. I'll need you to pay in advance. More. And keep it coming. Ójjaj. Már bajok vannak. De úgy itt van... was a maid from Vico, Varro. Tight at night she'd be loose tomorrow. 40 őr itt akar megtámadni. Another maid from Vico, Varro. Plowed with pleasure, drank with sorrow, till early in the morning. Catachan didn't hear it. I'll try another verse. A rossz fele indultam. Our third maid was not demanding, gave it up to any man standing, early in the morning. What's the meaning of this? Such rudeness and vulgarity, young people these days. All right. Sheesh. Nem tudok futni, de érdekes lesz így harcolni. Dupla annyit lát, nem is egy vámpírral kell majd megküzdeni, hanem 2-vel rögtön. I sense your blood. Aha. Come out and fight, bitch. I shall drink your blood. Come on, cut the shit. Here I am. Over there. Ott van. Hopp! Hoppá! Ezt bakkert elmenekül. Catachan. Nem látok semmit már megint. Szóval benne az ajtó. Van valami. I can hear it. Hogy jó messze van. It's going
to the hut by the river. Azt hittem nyomot hagyott, azért nem láttam, de nem. Bement. Ez a kulcs kell hozzá. Horgászbot. Gyere! Uha! Ez többől az ügyet. Hát igen, nem zavar. Megvan. Erre a kis kést. Jó, ki tudok már itt menni? Nagyon jó. Long live Radovid! Killed the monster that was murdering folk. Turns out a catacan was prowling the city. You speak true. But what on earth's a catacan? A higher vampire. Particularly interesting case, this one. How the hell could a foul beast be interesting? This one liked alcohol. Had a hugely inflated ego, too. What matters is you snuffed it out. Due some praise for that, Witcher. Köszönjük! Na, meg is kaptam érte. A lovettát. Szuper. Okés. Na, és akkor a következő a harci helyzet, akkor igazából... hát ezeket majd megnézzük mindenféleképpen, de mi mindig nem most. Ezek még nagyok, ezeket még nem. Többi már annyira nem érdekel, bár nem tudom, majd lehet összeszedjük, majd meglátjuk. Sikerten küldettem, hál' Istennek egy darab sincsen. Ha, kékre rúgott van. Igen, ez lehet, ezt kerestem én, ami valahogyan. Valamikor vége lett, ezt nem jó. Oké. Na. Tehát a következő, én nem fogok beszélni veled, ezt felejtsd el. Ide fogunk menni. Lehet, hogy így elbukom. Fele tudja, de... Hol vannak nekünk itt a kötszigetek ide? Nem? Kötsziget. Metzgerdigére. Jó. Hát hol menjek? Tudom, hogy hol van az a baj. Ide valami kikötőbe menjünk. Itt van hajó. The curse that held him up proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed pont oda kellett. Ezt elinduljon itt nekem. Valami. But elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. Jó. Szálljunk hajóra. De most nem mindegy, hogy hol szállunk hajóra? Miért kell ott hajóra szállni a világ? Itt is van egy hajó. De most... Na jó. Ezt már legközelebb kipróbáljuk, mert itt is van egy hajó ám. Ha nem tetszik neki, majd elmegyünk ide. Úgyhogy itt én szépen lementem. És... majd innen fogjuk legközelebb folytatni, hogy elmenjünk a kötszigetekre. No, hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Remélem tetszett nektek ez a rész is.
Nem láttátok volna az előzőket, akkor YouTube-on vissza tudjátok nézni. És majd meglátjuk, hogy fog itt alakulni. Itt a vadfalkával itt a harc, vagy épp nem, vagy nem tudom, majd kiderül. Ami, ha minden jól megy, akkor szerdán lesz. De nézzétek meg, az ütemtervet benne van. Délután folytatom a Neo 2-t, úgyhogy kíváncsiak vagytok rá, akkor majd itt gyertek. Addig is én köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok, és további szép napot kívánok nektek. Sziasztok!